mondatokból énekeltem, hogy könnyű lehessen utazni. Itt van. És be van. Nyt koston raivon rinnasanni tunnen, akkoston raivon, kolja koston rá, voi tunnen nyt. Auringon kekröntä haisin. Na szóval. Ez volt a film. Ez volt, igen. Igen, a staccato, repetálás. Ugye az éjkirálynőben ez a íres. Hogyha nem tartom nyitva a torkomat a repetálásnál, és nem gondolom azt, hogy én szépen fölfele megyek, akkor minden egyes alkalomkor becsukódik, és a hallgató egy kattanást hall. GG-vel választom el. Mi az, amikor a levegő előre továbbításával? Ugye lehet hallani a különbséget, hogy ez egyik laposabb, a másik pedig akusztikailag tartalmazza azokat a felhangokat, amire nekem szükségem van. Most ez annyira kiélezettek ezek a staccatók, hogy így nem biztos, hogy sikerülni fog, de hogyha én ezt kiveszem és azt mondom, hogy nem voltam konzekvens, kicsit visszakoztam, és amikor én azt éreztem, hogy ez nem a másik hang elé ment, hanem visszafelé, én éreztem rögtön egy becsukódási vágyat a torkomban, remélem ezt a közönség nem hallotta. És itt is játszhatok azzal, hogy crescendálok, decrescendálok. Amikor azzal játszom, hogy hangosabb legyen, vagy halka, crescendo vagy decrescendo, akkor a szervezet megszokja azt, hogy uralja, és képes vele flexibilisen játszani. Csak azzal tudok játszani, amit többféleképpen is el tudok énekelni. Ezért nagyon fontos, hogy egy tartott magasságot én ne csak szimpla fortissimóval, nyers fizikai erővel adjak ki magamból, hanem mindig legyen a flexibilitás lehetőség, ha akarom, decrescendálni is tudjak rajta. Ez egy baromira nehéz dolog. A Genial Tempio a puritánokban az egy olyan rész, hogy egyszerűen sokáig az volt az érzésem, hogy nem tudok kevesebb lenni. Egyszerűen annyira befeszül a torkom, bemerevszik, és a Riccardo Frizza, az a fantasztikus karmester, akivel a puritánokat csináltam, ő mondta ezt, hogy fejben, hideg fejjel osszam be, hogy melyik negyeden, melyik nyolcadon mit csinálok. Ne arra gondoljak, hogy ez egy tartott cél, hanem arra, hogy az első nyolcadon piánó, és osszam be a szám szerint, hogy mit csinálok, és utána sokkal jobb lett. És hogyha még egy 100-szor elénekelhetném ezt a szerepet, akkor biztos uralhatnám is. Ugye itt van ez a hírhedt passzázs, az Éjkirálynőnek a topja, amit minden 5 éves gyerek megpróbál elénekelni, és többnyire sikerül is. Azt hiszem, én említettem már az egyik részben, hogy amikor ez a 98-as próbálkozásom volt, amikor fogalmam sem volt, hogy mit csinálok, az akkor
5 éves fiam bejött, és kristálytisztán, tökéletesen elénekelte, majd között, hogy hát mi ebben az olyan nehéz. És akkor mondtam, hogy apukám adod a gégédet sürgősen ide, mert a te gégéddel sokkal könnyebb lenne. Szóval már mikor újra tanultam, és például amikor új szöveggel tanultam, mert ezt énekeltem magyarul, németül, egyszer angolul, azt hiszem, és finnül, minden egyes alkalommal újra kellett tanulnom, és újra kellett pozícionálnom az egész áriát. Nem ezt, mert ez mindig A betűre szokott kijönni, azért azt pontosan tudják, hogy ezt nem lehet akármilyen vokálisra énekelni. Én leválasztottam a staccatókat. És ebből csináltam egy ilyen emelkedős tornagyakorlatot, amit akár súlyemelővel, vagy akár extenderrel tudok, hogy ne jöjjek le, ne lazuljak le, mert hiába célrepetálok, nekem majd utána föl kell mennem efele. Tehát ideig tartott az egyik. Amikor jött ez a... Ebből skálát írtam, és először csak egy ilyet, hogy... És próbáltam minél inkább elszakítani a csengőfelületeket egymástól. Ez egy nagyon-nagyon fontos dolog. Bizonyos esetekben az ember úgy érzi, hogy a hang akusztikailag önmagán kívül van. És minél inkább ez a beállított pozíció működik, és az összes hangképző szerv egy laza, de tónusos állapotban van, akkor úgy érezzük, hogy magától megszólal. Ha pedig rágörcsölök és pakolni akarom, akkor vagy az van, hogy nem szólal meg, vagy velem az történt pályán egy bizonyos szakaszában, amikor még az energia is kínozott, hogy egy oktávval följebb szólalt meg ez a magas F. Tehát egyszerűen olyan, mintha valaki egy citerát megpendített volna. Ezt akkor tudom kivédeni, ha nem maximális feszítéssel éneklek. Mikor már közelítek ahhoz a magassághoz, próbálom ezt a megtalált helyet állandóan tartani, és az éneklések közti szünetekben még följebb helyezni. Most már megvan. Hihetetlen. De ilyet tényleg nem énekeltem, tehát akkor énekeltem utoljára Fiszt, amikor a legelső sorozat volt az Erkel Színházban. Akkor még egyszer megvolt. Különben ugye átcsúszott határhangnak. Nagyon érdekes. Na, szuper. Szóval így tudom kivédeni azt, hogy egy mumus uralkodjon rajtam, szétszedem technikai elemekre, és aztán egyszer csak a végén összerakom, és nem azt fogom látni, hogy egy legyőzendő feladat ül a fejemen, hanem végrehajtandó formagyakorlatokat látok magamra, mint hogyha táncolnék, és pontosan tudom, hogy itt egy piruett van, ott egy plié, ott egy zsöpé, bármilyen ilyesmi. Egyszerűen szétszedem és földarabolom a nehézségeket. Csak jönnek, és mindegyiket elhajtom. Nem tudnám már az agyamat arra összeszedni. És én ilyen önsorsontó vagyok, hogy nem akarok pénzt keresni. Most írt az az ügynök, aki már egyszer segbe rúgott. Biztos nem éneklek, így királynőt. Már 3-szor kirúgtak, hogy öreg vagyok, még nem kell esni. A Földirigyből fölültem a repülőre, följöttem Szegedre, ahol már az első ária F-je se jött ki, és a másik áriából, az 4 vagy 5 F-ből kijött 2, de totál megszégyenülés volt, és akkor utána kérdezte a pártamos, hogy hát mi történt, és akkor mondta, mi történt, Földirigy történt, és akkor... Operába, tehát a Budapesti Operaházba oda jól sikerült a meghallgatás, és kaptam oda előadásokat is, de például az egyik előadásom az úgy jött, ez egy szombat délelőtt 11-es. Igen, szeretjük az ilyet. Igen, 6-kor kell föl, igen. Úgy, hogy előző nap pénteken meg Adélt énekeltem. És nem is az a baj, mert ugye az fent van, igen, de prózával teli van. Tehát az, hogy előző...